Decision mat C. Here, red wrestler was trying to attack while his attack, he was blocked in danger. Red wrestler was blocked in danger, so 2 points for blue is confirmed and the challenge is lost. Vészőnyegen következő párban női 72 kg-os súlycsoportban. A második kör, ugye itt vannak négyen a hölgyek. Pirosban Diksha Malik, India. Kékben Jamila Bagbergenova, Kazaksztán. On the mid-Indian expert is Diksha Malik, India. In blue, Jamila Bagbergenova, Kazakhstan. C-szőnyegen technikai tussal győz Islam Ismailovics Aliyev, Oroszország. On the mid, the winner is Islam Aliyev, Russia. C-szőnyegen 87 kg 8 döntő mérkőzésre érkezik Iván Hukle, Horvátország. Barna Chexis. Barna Chexis. Felekékben Muhammadokir Rasulov, Üzbegisztán. On the mid, the expert is 87 kg red, Ivan Hukle, Croatia. In blue, Muhammad Kodir Rasulov, Uzbekistan. Asszonyegen következik a második indiai-amerikai összecsapás, női 53 kg, negyeddöntő mérkőzés, pirosban Antimantim Indiából, ellenfele Mr. Dobler, Egyesült Államok. On the mat, the expert is in red, Antimantim India. Opponent in blue, Crystal Rodriguez Dobler, USA. Az első menet vége felé közeledve a B-szőnyegen 1 pont Szilvási előnye, ugye neki ez a bemutatkozó mérkőzése a mai napon. A Csepel 87 kg-os birkózója, 31 esztendős, 2025-ben Európa bajnok ezüstérmes volt, korábban volt EB bronzérmes is, itt a memoriálon pedig Bagbergenova, Kazakhstan. D-szőnyegen női 57 kg negyeddöntő mérkőzés következik. Pirosban Anhelina Csurkoszka, Liszak, Lengyelország. Ellenfele kékben Giulia Penalver, Brazília. On the mid, the next match is 57 kg in red, Angelina Pachurkovska, Liszak, Poland. In blue, Giulia Penalver, Brazil.
Visszakapja a kirgiz most a lehetőséget, és ő próbálkozhat lentről egy-egyes állásnál. Szilvási Eriknek kéne ezt a helyzetet most kivédekezni. Egy pontot ítélnek meg a kirgiznek, a kiemelés megvolt, de nem tudta befejezni, bár a kirgiz challenge-et kér a csapatától. Nem, sérülést. On the mat, the winner is Antiman Team India. A szőnyegen 76 kilóban, negyeddöntő mérkőzésen, pirosban Shona Kubek Kanadából, ellenfele kékben Alexandra Angel, Románia. On the mat, the next match is in red, Shauna Kubek, Canada, in blue, Alexandra Angel, Romania. Másfél perc van hátra a mérkőzésről, zúg a hajrá Szilva a lelátóról. Szilvási Erik metszenelvét skandálják a drukkerek. Mi is szurkoljunk neki, hiszen most pontot kell elérnie a kirgiz ellen a győzelemhez. Húsz másodpercen belül mindent bele Szilva. A base-szőnyegen véget ért tehát a találkozó, 2-1-es pontozással győz kékben Assan Zsenisov, Kirgizisztán.